Sziasztok srácok! Én Szöcske vagyok, és üdvözöllek titeket a csatornánkon, ahol tech, gameplay, game review, illetve más tartalmak is megtalálhatóak lesznek. A mai videóban az Evil Within 2-ről lesz szó, a sikeres Evil Within 1 folytatásáról, amiben Sebastiannak a történetét fogjuk megtekinteni. Hozzáteszem, a videóban durva jelenetek megtalálhatóak, illetve aki még nem játszotta végig a játékot, az csak saját felelősségre nézze meg ezt a videót, mivel spoilereket tartalmaz. Csapjunk is bele! A játékot úgy kezdjük, hogy Sebastian visszaemlékez a múltba, amikor a házuk leégett, és azt hitte, hogy a kislányuk meghalt. Magát okolja mindenért, amiért nem tudta megmenteni. Nem ez lesz az első alkalom, hogy flashbackeket kapunk a múltból, Sebastian életéből, ugyanis jó pár szörny, vagyis nem is tudom minek hívjam őket, akik szerepeltek az Evil Within 1-be, megtalálhatóak ebben a játékban is bosszokként, illetve, ahogy mondtam, többször is visszatekintünk Sebastiannak a múltjába, akár legyen az jó, vagy rossz emlék. De menjünk is vissza oda, hova tartottunk. Sebastian beszalad az égőházba, reménykedve, hogy a kislányát meg tudja menteni, de ahogy belép a kislánya szobájába, látja, hogy nem áll ott senki. Vagy mégis? Sebastian hátrafordul és megpillantja a kislányát, Lilit, aki odaszalad, hogy megölelje édesapját, Sebastian. Azonban, amikor odaér és megfogja Sebastiant, szembesíti vele, hogy nem tudta megmenteni, és ebbe a pillanatban Sebastian felkel, és realizálja, hogy az egészet álmodta. Ahogy felkel és magához tér, realizálja, hogy ott ül vele egy asztalnál Kidman, akit már jól ismerhetünk az előző részből is. Kidman eddig bujkált Sebastian elől, azonban most van vele egy feladata, megbízása. Szembesíti Sebastiant azzal, hogy Lily még mindig életben van, és nem halt meg a tűz során, hanem a Mobius meghamisította a halálát, és elmondják Sebastiannak, hogy még van esély arra, hogy megmentse a lányát. Sebastian nem akarja elhinni, amit mondanak neki, és annak ellenére is próbálják lenyugtatni, velekedésbe kezd a Mobius ügynökökkel, de Kidman elaltatja őt egy injekcióval. Amúgy annyit elmondok, hogy később majd kitérünk még arra, hogy mi és kicsoda is ez a Mobius. Amikor Sebastian felkel, Kidman tudatja velem, hogy elhozták őt a Mobius egyik létesítményébe, ahol van Lily is. Beveszik őt az egyik terembe, ahol megtalálható a gépezet, ami fogva tartja Lilit. Kiderül, hogy a Mobius egy új STEM világot hozott létre, és Lily akkor a gépezetben, mivel ő volt kompatibilis, és valójában a Mobius rabolta el Lilit, és csak azért, hogy létrehozhassák újra a STEM-et. Amúgy annyit elmondok, akik nem játszottak volna az egyes résszel, hogy a STEM az egy olyan gépezet, aminek a segítségével és a kornak a segítségével emberi agyakat össze lehet kapcsolni, és egy másik világot szimuláltatni. És ebben az esetben ugye Lily a kor. Kiderül, hogy a STEM, ahol van Lily is, elszabadult maga a pokol. Lilyvel megszakadt a kapcsolatuk a STEM-ben, illetve az ügynökökkel is, akiket Lily után küldtek. És a főhősünk dolga az lesz, hogy Lilyt megmentse a STEM-ből és visszaállítsa a rendet. Persze, Sebastian egyből beleegyezik. Azonban nem telik el sok idő, míg meglátja, hogy mennyire is rossz a helyzet a STEM-ben. Sebastian meglát egy embert, aki éppen megöl valakit, és annak a lefotózásával megörökítette és művészetnek nevezte. Sebastian nem sokára találkozik az egyik Mobius ügynökkel, akit még nem nyírtak ki a zombik. Őt Liam O'Neillnek hívják. Liam ad Sebastiannak egy olyan rádiót, amivel be tudja mérni a hanghullámokat, és annak a segítségével a megtörtént dolgokat vissza tudja nézni, így tovább tudsz kutatni Lily után. Ja, és amúgy kérdezhetitek, hogy miért nem ment oda egy Liam és segített neki. Hát elmondom, azért mert be van szarva. Sebastian Lily nyomára akad, és megtudja, hogy Lilit üldözte valaki, és miután az összes nyomot megtalálta Lilyről, kiderül, hogy az az ember, akit nemrég álltunk, aki a fotókat csinálta a hullákról, elvitte Lilit. Később ez a fotós felfedi magát Sebastiannak, és kiderül, hogy ő valójában egy tömeggyilkos, és a neve Stefano Valentini. Ahogy haladunk a történetben, Sebastian találkozik egy másik Mobius ügynökkel. Az ő neve Yukiko Hoffman. És elmondja Sebastiannak, hogy mivel Stefanoval van Lily, ezért nagy az ereje a STEM felett, és valójában Stefano egy pszichopata. Bár ez nem nagy meglepetés itt már.
Sebastian hosszú keresés után találkozik Stefanoval, aki visszaél Lily erejével. Harc alakul ki a kettejük közt, és Sebastian nagy nehezen sikerül megélnie Stefanót. De nem tarthat sokáig az öröm, ahogy Stefano meghalt, egy ismerős arccal találkozhatunk a szembe. Sebastian feleségével, Mayrával találkozunk, aki eltűnt egy jó ideje, de most már tudjuk, hogy hol volt. Mayra szembesíti Sebastiant, hogy ő neki volt igaza arról, hogy Lily él, és a Stemben realizáljuk, hogy Mayra nem úgy viselkedik, ahogy kéne, nincs valami jó ideg állapotban, és elviszi Lilit. Ahogy folytatjuk a történetet, találkozunk azzal az emberrel, aki megbízta Stefanót, hogy vigye el Lilit. Az ő neve Father Theodore, rendes nevén Theodore Wallace. Theodore rápróbálja venni Sebastiant, hogy csatlakozzon hozzá a kultuszába, és vegyék vissza a feleségétől Lilit, és uralják együtt a Stemet. Azonban Sebastian nem dől be ennek, és elutasítja. Ekkor nagy vérhullám jön, és Sebastian elájul, és az erdő közepén egy házba ébred fel lövés hangokra. A lövések egy másik Mobius ügynöktől jöttek. Őt Esmeralda Torresnek hívják. Torres elmondja Sebastiannak, hogy ő, Mayra és Kidman összefogtak, hogy kihozzák Lilit a Stemből és végezzenek a Mobiusszal. Később, ahogy próbáljuk megtalálni Theodort, találkozunk egy másik ismerős arccal. O'Neillel találkozunk, akit agymosottá tett Theodore, és ellenünk fordult. Sebastiannak nincs más választása, muszáj megölni a O'Neillt, annak ellenére is, hogy az elején ő segített neki Lily után kutatni. Az utolsó szavaira O'Neill visszanyerte a tisztalátását, és elmondta Sebastiannak, hogy hol van Theodore. Egy gépezetbe rejtette. Egy gépezetet pedig O'Neill építette. Esmeralda és Sebastian úgy döntöttek, hogy felrobbantják ezt a gépezetet, azonban, ahogy kiszabadult Theodore, Sebastiannak a félelmét ellene használva manipulálta, és felidegesítette. Ekkor úgy döntött Sebastian, hogy lelövi Theodort, de az a lövés nem Theodore talált el, hanem Esmeraldát. És kiderült, hogy Theodore megjelenése csak hallucináció volt Sebastian számára. Esmeraldának sikerül bevinni Sebastian biztonságos helyre, mivel ugye Sebastian eszméletét vesztette a nagy robbanás után, viszont Esmeralda nem éli túl ezt az akciót. Sebastiannak álmába volt egy látomása, ahol a régi házukba voltak, ami leégett, és találkozott benne Mayrával. Mayra nyugtatta Sebastiant, nagyon feldúlt volt. Nem az ő hibája, hogy Lilit elvitték, és nem kell magát okolja, most már fókuszáljon arra, hogy megmentse a lányát. Theodore fél, és tudja, hogy üldözi őt Sebastian. Egy nagy épületbe rejtőzik el, amit körbevett egy nagy tűzfallal. Hoffman segítségével sikerül nekik átjutni a tűzfalon, azonban az utolsó másodpercekben Hoffman széttépik Theodore zombjai, és Sebastian magára maradt. Mindenki, akit eddig megismert és segített neki a Stemben Mayrán kívül, halott. Nagy bujkálás ellenére Sebastian rátalált Theodorra, aki most Sebastian régi traumáit kihasználva felidézi neki, ami régen történt, és akikkel kellett harcoljon, például mondjuk az első részben. Ezek után, ahogy Sebastian le akar számolni Theodorra, Mayra megelőzi és megöli Theodort, és elmondja Sebastiannak, hogy egy Stemben akarja tartani Lilit a saját biztonsága érdekében. Ezután üldözzük Mayrát, miközben a Stem esik széjjel, és Mayra lesz a final boss, aki átváltozik egy nagy szörnyé. Sebastian ezt legyőzi, és emiatt Mayra visszaalakul a normális formájává. Most, hogy Mayra már nem gonosz, hanem újra normális, elmondja Sebastiannak, hogy hol van Lily, és hogy vigye őt ki a Stemből. És ekkor elmondja azt is Mayra, hogy neki itt kell maradni a Stemben, ha azt akarjuk, hogy a Mobiusszal, akik ezt az egész szart csinálták, végezzünk. Közben a rendes életben Kidman kapcsolatba lép Sebastiannal, de a Mobius főnöke arra rendeli ki az embereit, hogy ahogy kijön Sebastian a Stemből, öljék meg, és Lilyvel pedig visszaállítják a rendet a Stemben. Kidman ebben nem egyezik bele, és lövöldözésbe kezd a Mobius ügynökökkel. Kidman megöli őket, és kihozzák Sebastiant és Lilit a Stemből, és elhagyják a Mobius létesítményt. Későbbi cutscene-ből meglátjuk, hogy egy kis idő múlva Lily és Sebastian elmennek egy új életet kezdhessenek valahol messze. Itt a történetnek a vége, de még így is fennmaradt sok-sok kérdés.
Például a Mobiusról. Szóval akkor beszélgessünk kicsit a Mobiusról. Miért akarták megölni Sebastian mondjuk a végén? Ahogy mondták, Sebastian teljesítette a feladatot, innentől neki már nincsen semmilyen szerepe, de ugyanakkor nem akarták, hogy ki tudjon, hogy mi történik a STEM-en belül. A Mobius meg akar teremteni egy olyan szimulációt, amiben az ember élheti az életét bármilyen rossz tényezők nélkül, azonban ezt rosszul kivitelezték, már ott, hogy elrabolták Lilit, és ő lett a a rendszerben. De kérdezhetitek, hogy miért pont Lilit? Sok időbe tellett nekik, míg találtak egy olyan embert, aki megfelel minden kritériumnak ahhoz, hogy valaki legyen a kor, de Lily ezeket mind teljesítette. Ekkor a Mobius felgyújtotta Sebastiannak a házát, és elrabolták Lilit, és meghamisították a halálát, elhitették Sebastiannal, hogy meghalt. Azonban Myra már régebben beszélt róla Sebastiannak, hogy Lily él, de ezt Sebastian nem vette komolyan, és beállította annak, hogy Myra nem tud elbúcsúzni szimplán a lányuktól, és nem akarja elengedni és beletörődni abba, hogy nincs. Azonban, mint tudjuk, ez később kiderül, hogy mindig az volt, amit Myra mondott. Kérdezhetitek azt is, hogy miért kellett Myra bent maradjon a STEM-ben, ezzel meghalnia. Myra, mint ahogy tudjuk, bemaradt a STEM-ben a végén a történetnek, pont hogy véget vethessen a Mobiusnak. De nem ugyanezt csinálta Kidman is? De, igen, ugyanezt csinálta. De ugyanúgy, hogyha valakinek kívülről be kell zárni a STEM-et, az belülről is be kell zárni. És valakinek bent kellett maradni és áldozatot hoznia. És ez az áldozat Myra lett. Hogyan történhetek ekkora problémák a STEM-ben, hogy elvesztették felette az irányítást? Ez is egy jó kérdés lehet. Mindenki mielőtt beléphetett volna a STEM világába, egy pszichológiai teszten kellett átessenek, hogy biztos ne történjen semmi baj. Azonban voltak egyesek például, mint például Theodore Wallace, akinek ezt sikerült kijátszania, és hatalomvágyát a STEM-ben élte ki. Én azt mondom, hogy beszéljünk kicsit a karaktereknek a háttértörténetükről. Kezdjük Stefano Valentinivel. Stefano alapból egy fotós volt, aki a háborúban csinált képeket. Stefano az egyik nap kameralencsére vette, hogy valaki a robbanástól meghal. Ez a robbanás az ő szemét is kiverte, és az egyik szemére elvesztette a látását. Ez volt a fordulópont számára. Elkezdte látni a szépséget az ilyenfajta művészetnek, és megszállotta lett. És meg szerette volna mutatni az egész világnak a művészetét. Azonban egyértelműen a világnak nem tetszett ez a művészet. Stefano elkezdett embereket ölni, és átalakította őket, és ebben élte ki a művészetét. Stefanónak sikerült bekerülni a STEM-ben, mert kicselezte a pszichológiai tesztet, és ott határok nélkül élhette ki beteges művészetét. A STEM-ben is találkozott Theodorral, aki megadta neki azokat a képességeket, amelyeket láttunk, ha szolgálja Theodort. STEM-ben is elkezdett öldökölni, és a kamerája segítségével egy időhullámba rakta őket, ami újra és újra játszotta lassított felvételbe a halálnak a pillanatát. Amikor azonban megtalálta Lilit, és rájött, hogy mekkora erő rejlik mögötte, átverte Theodort, és Lilit inkább megtartotta magának. Theodor 1968-ban született. Úgy hivatkozott magára, mint egy olyan emberre, aki másoknak ad tanácsot, motiválja az embereket, stb. Ez addig tartott, amíg az emberek nem realizálták, hogy manipulálja őket. Theodor szerette magát olyan emberekkel körülvenni, akiket könnyen manipulálhatott és befolyásolhatott, így azt csinálta, amit akart. Nem sokára csatlakozott a Mobiusba, és találkozott Hoffmannel, Myrával és Kidmannel, és előjöttek egy tervvel, hogy mentsék meg Lilit a STEM-ből. Meg szerette volna szerezni magának Lilit, hogy manipulálhassa és teljes vezetése legyen a STEM felett, de, mint tudjuk, ez nem jött össze neki teljesen. Myra ezt megtudta, és elmondta Lilynek, hogy fusson el, de mivel Lily nem stabil állapotban volt, a STEM világa elkezdett szétesni. Theodor mindenkit megpróbált manipulálni, hogy őt kövessék. Ugye O'Neillnál ez sikerült, és láttuk is, mi lett a vége.
Theodor az áldozatait úgy győzi le, hogy a legnagyobb félelmüket használja fel ellenük, mint például Sebastiannál a múltjában történt dolgok, például a családjával, vagy akár az Evil Within egybe történt dolgokról is. Myra és Sebastian házastársak voltak, ugye, és együtt dolgoztak detektívként, egészen addig, míg Myra meg nem sebesült az egyik akcióban. Ezután megkérte Myra kezét Sebastian, és nem sokára megszületett Lily, és Myra pedig már elkezdett eltűnt emberek után kutatni. A lányuk eltűnése előtt kiderítette, hogy él, és ő a Cora szemben. Ezt elmondta Sebastiannak, de Sebastian ezt csak szimplán annak vette, hogy nem tudja elengedni a lányát, és nem hitt neki. Ezután Myra egy levelet hagyott az asztalon, amiben az volt, hogy ha ő eltűnik, akkor több mint valószínű, hogy a kutatása túl közel került az igazsághoz. Kiderül, hogy Myra már akkor csatlakozott a Mobiushoz, mielőtt megszületett volna Lily. Ezért nem mondta el Sebastiannak, hogy csatlakozott a Mobiushoz, mivel ha eltűnik, akkor Sebastian hadd higgye azt, hogy meghalt, vagy csak simán eltűnt. Közben Walisszel is kimenne, és Torresszel előjönnek egy terve, hogy megmentsék Lilit. De mint tudjuk, Wallis átverte őket a saját érdekére. A megszállottsága a Stem iránt, hogy megvédje a lányát, és a dühe Wallisszel szemben egy gonosz ényévé változtatta Myra. Myra végül, mikor a normális formájába visszatér a Final Boss után, elmondja Sebastiannak, hogy ki kell vinni Lilit, ő már bent kell maradjon a Stemben, és így végül ő is meghal. Ennyi lett volna The Evil Within 2 teljes története. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, nem sokára fog jönni The Evil Within 2 játékajánló is, azok számára, akik még nem vitték végig. Ha még szeretnétek ilyen tartalmakat, azt kommentbe jelezzétek, de biztos, hogy fog még ilyen jönni, illetve, ha úgy van, akkor benézhettek Twitchen is, ahol február 28-án Cry of Fear, illetve LOL élőadás vár rátok. Sokat segítene a Twitchen is, nyomjátok egy követést, és akkor találkozunk a következő videóban. Én Szöcske voltam, sziasztok!